Smiley. Smiley. Hello. Smiley. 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 Tio. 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 Jó. Jó. Candy, gyere nézd meg Smiley. Gyere csak. Candy. De dongják a legyek. Kifeküdtek kicsikó. Vagy mit voltak szó? Nem filmezel. Most filmez? Igen. Nézd már meg. Ilyen jó lesz így neki. Látod, a kis csikó is ez jól érzi magát, egy fél nélkül valami baja van ilyenkor, hogyha így kifekszik. Hát szerintem nincs baja. Candy! Candy! Olyan furcsán szuszogni. Mi van a kis száddal? Milyen kis szája van? Mi milyen kis szája? Te, Bogi, szerinted jól van ez a ló? Hát csak jó. Luftákolni. Ennyire? Hát a melege van. Tényleg? Hát megfeküdjön a napon. Smiley, gyere, nem ugrálsz. Hát mi van vele? Ugráljál, Smiley. Jaj, egyen meg a szívedet. Jaj, de szép vagy, jaj, de szép. Jaj, de szép vagy. Gyere, gyere, gyere. Gyere. Smiley. Mi Candy, gyere, szagold meg a kezemet. Ui, cât e de leneșnică, se culcă dacă îl pui. Nu mă greu. Așa-i? Ce liniștit-i? Vezi? Ce Ce picioare lungi și frumoși are. Anto, uite-te la mine, uite ce liniștit e. Dar de ce e așa liniștit? E obosit? Știu. Asta mă întreba și așa arată? Cât de obosit. Nu, vreau să se ridice. Hai, Smiley, Ok. hai. Dar cum îl cheamă? Smiley, cred. Ati? Nu? N-are ceva mânzul ăsta. N-are nimic. Așa e de dimineață, mai dimineață pentru el. Aici? Căpceam.